A szakács szakma a kereskedelmi vendéglátóipari foglalkozások közé tartozik. A szakács feladata az ételek elkészítése különféle nyersanyagokból, félkész és késztermékekből. Mai rohanó világunkban mind többen étkezünk éttermekben, vendéglőkben, munkahelyi étkezdékben, de van, hogy csak egy pizzériába ugrunk be, vagy az autópálya melletti fogadóba. Választásunkat mindenképpen befolyásolja az étterem híre, mely a szakács szaktudásától, ötletgazdagságától, találékonyságától is függ. A szakács ma már nem csak recepteknek megfelelő ételeket tud készíteni, hanem magasfokú táplálkozástani ismeretekkel is rendelkezik. A jó szakács ismeri az élelmiszerek táplálkozás élettani és biológiai hatásait. A szakács feladata a vendégek kívánságainak és igényeinek felmérése, megállapítása és figyelembevétele a szezonális adottságoknak, a kínálatnak megfelelően. A szakácsnak tudnia kell, milyen nyersanyagok állnak rendelkezésére. Gondos háziasszony módjára már előző nap megtervezi a napi választékot, folyamatosan figyeli a szükséges anyagok mennyiségét, hogy a váratlan rendelésekre is megoldást tudjon találni. A kereskedelmi vendéglátóipari foglalkozásoknál nagyon fontos a higiéniai, az egészségügyi, a környezetvédelmi, a munkavédelmi és a tűzvédelmi szabályok betartása. Utcai ruhában még a szakács sem léphet a konyhába, zuhanyozás után hófehér tiszta ruhát ölt. Elengedhetetlen a személyi higiénia. A konyha helységeinek is patyolattisztának kell lennie, csak úgy, mint a különböző gépeknek, edényeknek, eszközöknek. A fertőtlenítés, az állandó tisztítás, tisztántartás alapkövetelmény. A szakács munkáját önállóan vagy a részfeladatok végzésébe bevont munkatársakkal összhangban a munkafolyamatok célszerű összehangolásával végzi. Rendkívül fontos, hogy kiemelkedő szervezőkészsége legyen, ettől függ a vendégek gyors kiszolgálása. A szakács elsődleges feladata az ételek elkészítése különféle nyersanyagokból, félkész és késztermékekből. Azonban a főzés megkezdése előtt számba kell vennie, fel kell mérnie, miből mennyi áll a rendelkezésére, azoknak milyen a minősége. A rendeléseket le kell adnia, vagy magának kell az áruk beszerzését, raktározását megoldania. Nem véletlen, hogy a mai szakmunkás képzésben a szakácsok számítástechnikai ismereteket is tanulnak. Az étlapok elkészítésekor figyelembe kell venni a rendelkezésre álló alapanyagokat, az étterem osztályba sorolását, az évszakok jellegzetességeit, például mikor lehet friss vadhúst beszerezni, melyik növénynek mikor van az érési ideje. A szakácsnak ismernie kell a magyar konyha hagyományai mellett más nemzetek étkezési és ételkészítési szokásait, jellemző ételeit. A reformkonyhára vonatkozó tudását nap mint nap fejlesztenie kell. Ebből is látható, hogy a szakácsnak magasfokú általános műveltség birtokában kell lennie. Többféle étlapot állít össze a szakács. Van, ahol az egész ételsort megjelölik, kiemelve az előételeket, a leveseket, a tésztákat, a készételeket, a főzelékeket, a köreteket, a savanyúságot, frissen sülteket, kis adagokat. A másik menüsor a napi kínálatot tartalmazza. Az A és B menü mindenhol megtalálható. Van, ahol előfizetéses étlap is készül, sok helyen a speciális ételeket külön megjelölik. Egy szakács egyszerre többféle ételt is készít, ezek szerint megosztott figyelemre van szüksége, de milyen tulajdonságok kellenek még ahhoz, hogy jól lássa el a mindennapokban a feladatát? Hát az, hogy az iskolában is úgy kell tanulni, tehát úgy kell elvégezni a vendéglátóiskolát is, mert ez egy összetett szakma. Tehát itt szakács, hentes, cukrászat, ez egy adott dolog, és ezt tanulják az iskolába, és ezt meg kell tanulni. Tehát otthon kell lenni a meleg konyhába, hideg konyhába, cukrászathoz is érteni kell. Hentes szakmához is persze, hát a húsrészeket eleve tudni kell, hogy most melyik étel, ez milyen húsrészek, pácolások, stb. Felhasználások, egyebek áru megrendelés szempontjából is mindenből kifolyólag. A fejnek tisztának kell lenni. Tehát étlapot ismerni kell, az a legelső, hogy megtanulja, hogy melyik fajta húsételekhez, vagy vegetáriánus ételek, tehát hogy mik a járulékos anyagok, mik kellenek hozzá. Ízlés, tálalás, szeletelések, hússzeletelések, vágások, tehát ez mindegy összetett dolog, és ezt meg kell tanulni. Mert elég, hogyha a hús nem úgy szeleteli, ahogy elő van írva, akkor az vagy nem fog megfülni, vagy egyszerűen nem is érdemes már hozzáfogni. A gondosan kiválasztott nyersanyagokat először meg kell tisztítani. A zöldség előkészítőben gyakran konyhalányok segítik a szakács munkáját.
Következik az előre kikészített nyersanyagok előkészítése, így a húsok szétbontása, csontozása, szeletelése, kropfolása, bevagdosása, darálása, kockázása. Az éles kések, bárdok, fűrészek, a korszerű gépek, mint a konyhai aprítógépek, darálók, vágógépek nagy mértékben segítik a konyhán dolgozók munkáját, azonban az eszközök, a gépek kezelése fokozott balesetveszéllyel jár. Ezért is fontos, hogy a szakács ismerje az általa használt gépek működését, használati utasítását, azok tisztántartásának módját. Elengedhetetlen a balesetvédelmi, környezetvédelmi szabályok betartása. A szakács szakma tudomány. Művelőjének számtalan fortét kell ismernie, melyet saját stílusának megfelelően mesterséggé fejleszt. Gondoljunk csak a húsok számtalanféle töltésére, a különböző spékelésekre, a megszámlálhatatlan fűszerre, a mártások sokféleségére. Az előkészítő tevékenység után a receptben leírtak, illetve az élelmiszerek alapvető tulajdonságainak figyelembevételével összekeveri, párolja, főzi, süti, ízesíti az ételeket. Figyelemmel kell kísérnie és biztosítania kell a főzéshez, sütéshez szükséges feltételeket. A megfelelő hőmérsékletet, a páratartalmat, a kellő főzési, sütési időt. Az egészségesebb táplálkozási szokások kialakításában nagy a jelentősége az újfajta sütési, főzési eljárások ismeretének. A szakácsnak rendelkeznie kell különböző képességekkel. A finoman elkészített ételeket jó kézügyességgel, ötletességgel kívánatosabbá lehet tenni. Az ételek ízesítésekor lehetőség nyílik az új ízkombinációk kipróbálására, a hagyományostól eltérő fűszerezésre. Nem véletlen, hogy sokan állítják, a főzés művészet. A formák, színek iránti jó érzék még a kevésbé fűszerezett ételeket is csábítóvá teszi. A szakács feladata az elkészült ételek norma szerinti adagolása. A tálalás során már előre elképzeli, megtervezi, mit hová tesz. A díszítés magasfokú képzelőerőt igényel. A legfinomabb, legízletesebb étel sem lesz kelendő, ha megfelelő fortéjjal nem teszik gusztusosabbá. A díszítő anyagok előkészítése is a szakács munkaköréhez tartozik. Az előre elkészített ételek lefagyasztásáról, tárolásáról és a későbbiek során a kiengedésről is neki kell gondoskodnia. A szakács feladata a tálalással még nem fejeződik be. Kisebb konyhákban neki kell a munkájához használt eszközöket, edényeket, serpenyőket, tálakat, tepsiket, citákat elmosogatnia, megtisztítania. Gyakori azonban, hogy erre a feladatra külön személyzetet alkalmaznak. Aki a szakácsmesterséget választja, jó, ha tudja, hogy munkája nem fejeződik be este 6-kor. Gyakran hétvégén és ünnepnapokon is dolgoznia kell. A szakácsok nem csak éttermekben és vendéglőkben dolgoznak, hanem hajókon, vasúti étkezőkocsikban, légitársaságoknál vagy olyan nagy konyhákban is, mint az iskolai menza, a munkahelyi étkezde. Ma már az idegen nyelv nélkülözhetetlen szakmájuk van. A szakács mestersége sokrétű, rendkívül sok ötletet igényel, ezért munkájának sikeréhez szükséges az élelmiszertudomány számtalan területének ismerete. Összefoglalva, a szakács a rendelkezésére álló nyersanyagokból, félkész és késztermékekből a napszaknak, az alkalomnak és az ételt megrendelő kívánságának megfelelő ételeket készít.